Nagyon recstellem magam, a legutóbbi videómban durván beleálltam Tóth Gabiba. Azzal vádoltam őtet, hogy az Átkozott nyár című legújabb száma kísértetiesen hasonlít más előadók dalaira. Azt gondoltam, onnan merített. De tévedtem. Kiderült, hogy ilyenről szó sincsen. Bocsánatot kérek Gabitól. Nem merített. Nem. Hanem konkrétan lopott. Persze miután lebukott, és a lopás ténye mindenki számára egyértelművé vált, utólag feltüntette a videója alatt a leírásban, hogy a dalában elhangzik egy tradicionális népdal egy részlete. Egy részlete? Hát az egész erre épül, ez a lelke. Persze utólag megy a magyarázkodás. Ahogy Gabi fogalmazott, ő nem lopott, hanem csak tudatosan felhasználta ezt a népdalt. Tudatosan felhasználta? Ma már így nevezik a NER-ben a lopást. Bocsánat, én sem loptam soha, hanem tudatosan felhasználtam az embereknek szánt milliárdokat. Nálam jó helyen van a pénz, majd én tudatosan vigyázok rá. Hopp, volt pénz, nincs pénz. Tudatosan felhasználtam. Az már csak haba tortán, hogy egy orosz népdalt sikerült lopni a Gabinak. Nagyon helyes, Gabikám, ez így NER kompatibilis. A lopás is, meg az is, hogy a népdal orosz. Érik a Kossuth díj. Hajrá, hajrá! Na de várjál, Gabi még tudta fokozni. A Sztárban Sztár leszek című műsorban előadták ezt a ruszki lopott dalocskát az új urával, akivel megcsalta a Klaus Gábort. Hát mondhatjuk, hogy a TV2 az orgazda, mert megvette Gabiéktól a lopott produkciót. De olyan szép volt az előadás, te! Meg kell szakadnia a szívnek. Miközben a Tapolcai Eminem énekelgetett, eljátszva a hattyú halálát, indokolatlan show elemként, ottan ugrabugrált mellette, furkos bottal a fricska fiú. Így adva elő Gabinak a párzási táncot. Fricskáztatta őtet a Gabi. Fricska hopp, fricska hopp. Közben meg ottan pityergett a Gabi. Ennek a produkciónak is az volt az üzenete, hogy mindenki sajnálja a tapócai farizeust. Ezt hamarosan rögzítjük is az alaptörvényben. Minden magyarnak kötelessége sajnálni a Tóth Gabit. Tóth Gabi születésnapja mostantól nemzeti gyásznap. Szóval így mutatta be nekünk Gabi ezt a kis kalapos mitugrász fricska fiút. Lássa meg országvilág, hogy rá lett lecserélve a Krausz. Ő fricskázott engem egész nyáron, miközben az uram dolgozott. Amen. És tudod, mi volt az egészben a legszebb? Hogy már előző nap megnézhette ennek a gej jelenetnek a promóját, Tóth Gabi volt férje, ugyanis bejátszották neki a Dancing with the Stars-ban, ahogy a nerelmes pár, a tapolcai tarisnyás Szűz Mária és a fricska fiú ottan enyelegnek, csókolóznak. Hát milyen kedves gesztus volt ez a csatorna részéről Krausz Gábor felé. Bravo TV2, igazán keresztényire sikeredett ez az este is. Ez a kép pedig fóliáért kiállt. Na most már nem akarok többet beszélni erről a Tóth Gabiról, de nagyon magával ragadott, amit mondott. Azt mondta, hogy a dalának a fő üzenete az, hogy legyünk bátrak. Hát nem jól mondja a Gabi, az bátorak. Hát különben nem véletlen, hogy én vagyok a Gabinak a példaképe, már több mindenben hasonlítunk, ugye? Nem csak a lopásban, hát hanem mind a ketten okosak vagyunk. Különben kevesen tudják rólam, de én is nagyon szeretem ezeket a énekeket, dalokat, számokat. Ugye, Andi, mit is szoktunk mindig énekelni? Mondtad, hogy ez lehetne Fidesz himnusz. Lopás soha nem érhet véget, lenyúlunk minden uniós pénzet. Repüljé, Andi, a közpénz szárnyán, igyások hellet, csak erre vágytál. Találkozzunk az önálló estjeimen, ahol nem csak politikai humor, hanem celebparódiák és mindenféle történetek lesznek. Mondom a helyszíneket. Baja, Cegléd, Tatabánya, Vác, Siófok, Komló, Budapest, Debrecen, Szeged és még további helyszínek. Jegyek kizárólag online kaphatók a tixa.hu/Somogyi András oldalon. És iratkozzatok fel a YouTube csatornámra is. Sziasztok!